február közepén egy kényelmes Renault Kadjarban ülve Erdélyt jártuk Dórival. Utunk első állomása a fogarasi havasok felé vezetett. Úgy terveztük, hogy felmegyünk felvonóval egészen a Bileatóig, és legyaloglunk majd, de ez meghiúsult, mert annyian voltak a felvonónál, hogy úgy döntöttünk, nekivágunk gyalogosan. Oda-vissza 14 kilométer gyalogoltunk az úton. Hát nem volt a legkönnyebb, fölcsatoltuk a hótalpainkat, és a lavinákon, eljegesedett hómezőkön keresztül tettük meg ezt a 14 kilométert oda-vissza, de nézzétek ezeket a csodálatos felvételeket, amiket sikerült készítenünk. Természetesen a drónom is végig elkísért minket, és csodálatos felvételeket készítettünk vele. És Szegedről egy házaspár is velünk tartott, Melinda és Gyula. Az első komolyabb lavinás résznél sajnos el kellett köszönnünk Gyulától és Melindától, kettesbe folytattuk Dórival tovább az utunkat, egészen a Billa vízesés fölé sikerült eljutnunk. Itt fölrepítettem a drónomat, és nézzétek, ezeket a gyönyörű felvételeket sikerült készíteni. Thank you.
Hát, aki hiszi, aki nem, ez itt a Transfogarasi út, ahol most éppen jövünk. Visszafele is megmutatom nektek. Ott van lent, onnan indul a felvonó. Lehet látni, itt van egy nagy villanyoszlop. Ott megy Dóri előttem. És valahol itt van alattunk jobbra a Bílea vízesés. Hát úgy volt, hogy megpróbálunk itt lemenni. Azon a nyomon menjél fel, Dóri, ahol jöttünk is. Itt ugye a vízesés felé, ugye lerövidítsük az utat. Ott lehet látni középen ugye a kiindulási helyünket, ahol jönnek a felvonók, de hát annyira keményre van fagyva itt a hó a talpunk alatt, hogy nem süllyedünk, ugye karmok belekapaszkodnak, de annyi. Most megmegy elő az Dóri. Annyira kemény volt a hó, hogy még hótalpal sem mertük bevállalni, hiába vannak karmok rajta. Hát ide hágóvas kellett volna, hogy leereszkedjünk a vízesés környékén. Átjönni ezeken a buckákon. Hát ez is túl meredek.